Új énekesekkel bővül a már jól ismert piros szemüveges csapat. Megújult történettel és elképesztő látvánnyal rukkol elő a játékkészítő. Stábós Hanna vagyok, a játékkészítő mini riportere, és idén is beavatlak titeket a játékkészítő kulisszatitkaiba. Gyertek, tartsatok velem! Velünk forog ez a föld, de veled mégis helyben áll. Hé, gyere, ébredj már! Gondok vihara gyötör, de képzeletben szállhatnál. Hé, gyere, ébredj már! Mondd, hova mész, mire vágysz, mikor kapukot zársz, és oda bent maradsz napokon. Mit tartasz a kezedben? Képzeld el, Hanna, egy nagyon fontos szállítmány érkezett a Tulipán Tündér irodába, ez pedig a platina lemezünk. Mutassuk meg a Minimax nézőinek és a gyerekeknek. Nagyon büszkék vagyunk rá, hiszen nagyon sokan hallgatták ezt a dalt, és annak köszönhető ez. Neked melyik dal a kedvenced erről az albumról? Nekem a Meseügynökség az első. Szia, Peti figyú, tudod az a szitu, itt nem kell most paráz. Mi cuki pofik vagyunk, s ha figyeled a dalunk, rájössz merre jársz. Igazából mindegyiket nagyon szeretem, de hogyha ki kéne emelni egy párat, akkor természetesen a tavalyi album címadó dal, az Álmod meg a csodát, ami ugye a rádiósláger volt, az az egyik kedvencem, amit Rácz Gergővel közösen írtunk. Ez az egész, nem is nehéz, marad merész, és álmod meg a csodát, az a tiéd, amit megész, gyere terész, majd dönts le a falakat már. Király Viktor dalát is nagyon szeretem, amit Király Viktorral közösen írtunk. Az egy ilyen igazi macsós, nagyon jó koreográfiával rendelkező dal, amit a Viktor is nagyon, nagyon szeretett, amikor készítettük. Ráadásul most amilyen sikerek érték, úgyhogy még büszké vagyok arra, hogy együtt dolgozhattam vele. Vagy kicsit írd át. Sanyikám, elmondanád nekem és a kedves nézőknek, hogy miért vagyunk itt ma este? Kedves Gigi, azért vagyunk itt, és kedves nézők, azért vagyunk itt, mert hogy megünnepeljük azt, hogy a játékkészítő album platina lemezes lett, ezért mindenkinek jár majd egy-egy darab, amit a vitrínbe ki fogok rakni otthon, az biztos. Így van, de a második évadban én is benne vagyok, úgyhogy lehet, hogy ezúttal dupla platina lemez lesz. Úgyhogy te is kirakod a vitrínbe. Amen. Csodákat félbehagytál, másképp élsz. Soha nem. Van egy új dalunk, a Képzeld el és megkapod, ami a vidéki rádiókban már nagy sikerrel debütált, és szeretnénk azt, hogyha elkészülne hozzá egy videóklip, ezt jövő héten fogjuk forgatni. Egy nagyon érdekes történet lesz, szeretnénk azt a virtuális világot, ami a játékkészítő előadásaiba is megjelenik különböző színtereken, megjeleníteni a videóklipben. 2 kisgyermek fog elaludni, és egy mai modern eszközön, egy tabletgépen hirtelen meg fog elevenedni egy világ, ahol a 2 fiú, Vastag Tomi és Vastag Csaba fog énekelni nekik, egy Skype kapcsolaton keresztül a Berkeley-ben tanuló Hien a világ túlvégéről, és Radics Gigi is megjelenik a klipben, hiszen ők 4-en éneklik ezt a dalt.